Hát ez egy eléggé szarnapnak indult. Na mindegy. Oké, emeltem megy a stream. De mondom, mi történt, csak hogy vágjátok. Valamiért úgy érzékelte a gépem, hogy nincs internet kapcsolatom. Szóval lazán már pár órája ezzel próbálok szöszöbzölni. Szóval sorry. Look at what the wind of the sea dragged in. Our gull friend in the flesh. I can't believe it. Is this guy everywhere? The gull sees farthest who flies highest, Marty. Yeah, that guy's never given up, that's clucking sure. Nem is baj. Hey there, Timster. Long time no see. Hey, boys. What a lovely surprise. Do you also have a deja vu, Sonny? It's like all of this had already happened, isn't it? De. Yeah, now that you mention it. I wasn't following you boys, I swear. We never said you were, Timbo. But what exactly are you doing here? It's a little far away from Roachtown. Okay, I confess. I was following you. But I simply had to know what this is all about and how it's gonna end. It's my job, after all. But you have to understand, pals. We're not your pals, Tim. And I'm telling you for the last time, get the clock off our backs, or it's gonna end up a lot different for you than you'd think. Ah, that's harsh. Even from you, Sonny. Did something happen? Did you get dragged into something personal? And on New Year's Eve again? Yeah, I mean, what's the chance of that? Bloody New Year's is back? Is there a connection between the two? What happens if it reappears again? Na, föltűnt. Na mindegy. Szia Béla! Hogy vagy? Hogy érzed magad? Kiváltképpen ez egy olvasós játék. Elmondom, hogy kb. A helyzeteket. Hát... A stádia bemondta az unalmast. Indításra egyből kilépett. Szóval vártam egy kicsit, még stabilizálódik az internet. Rájöttem, hogy valószínűleg a szél miatt van. Nem, van egy kis szél nálunk. Kurva nagy szél. Gyakorlatilag elkezdte leverni a cselepeket. Na mindegy. Kiváltképpen úgy gondoltam, hogy jó van, akkor várunk egy kicsit, utána majd meglátjuk, mi lesz. Megnézem addig egy filmet, és itt vagyok. Szóval ennyi történt igazából. Ezért késett igazából ez a stream. Alapból később jöttem haza, szóval nincs ezzel gáz. Make him stop, Marty, or I'm gonna twist his beak off. Nem fog megtörténni valószínűleg a vörös szilveszter, mint múltkor. Hát eddig már voltak jelek rá, hogy meg fog történni. Hey, okay, I get it. Yeah, my beak is sealed and I'm gonna keep it low. Hát, kicsit fáradtam most már. Pedig úgy akartam belekezdeni a streambe, hogy ja, ki vagyok pihenve, de most már fáradok elég erőtésen. Holnap egy kis dolgom lesz még. Tetőt megcsinálni, mert leverte a cselepet a szél. Hát egy ilyen laza 3-4 méterre arrébb repítette. Imádok földszintes házba lakni. Jaj, szóval majd vissza kell raknom a cserepeket holnap reggel. Normálisan. Ja, melóból jössz. Na, faszom. Legalább hazaérsz. Ez a fő dolog. Very good. You're not so stupid after all, Tim. You must have been just pretending. Az nagyon nem jó, hát. Így gyakorlatilag ez a cserepes dolog egy kicsit problematikai internet számára is. De miért nagyobb szél van, elkezd baszakodni az internet. Unblock semmi másra nem áll meg. Esik, villámlik, semmire. De ha
áramszünet van, még akkorra sem lenne nagy problematikám. Csak nem veszem észre. Ennyi a legnagyobb problematika, hogy a áramszünetet meg nem bírom észrevenni. That's a good one, Sonny. A szopad kérdeznem, merre felé van a vihar. Hát, itt mondom, nem a viharral van, mondom gond. Mert van egy tápom. Szóval ha elmegy a áram, még egy óráig bőven tudnék itt streamelgetni, érted? Itt nem ezzel van gond, hanem ha szél van, egyből úgy gondolja, hogy hallod, én megszűnök létezni. És meg is szűnik létezni. A stádiára nem is akart fölcsatlakozni. Mondom, jaj de jó. Telefonon se akart, de úgy konkrétan az internet is szarakodott. Mondom, akkor jó van, akkor megnézek egy filmet, ami megvan nekem. Tök jó megnézni harmadjára a Rémületfokát, ami egy szarfilm, de nekem eredetibe is megvan. Fájdalmas. Székesfehérváron nincsen, Velencén sem. Én faluban lakok, Szolnok mellett, és itt fúj a szél. Csak ennyi. Fúj a szél. Nincs vihar, csak fúj a szél. Ja. Ezért nem akartam belekezdeni a streambe, mert alapján véve ez is streaming szolgáltatásra működik a stádia. És enélkül nehezen megy. A slusszpoén az, hogy 5 percre ezelőtt meg beszélgettem valakivel, és semmi baj nem volt. Utána meg a stádia nem akart belépni. Furcsáltam is, de legalább volt valami... Bocsánat. De volt valami így benne az egészben. Csak a szél, semmi más. Esküszöm, villámlik, esik, kimegy az áram, még akkor is tudnék streamelni. Egyedül a szél. Nem tudom, hogy miért, de a szél az egyetlen, ami kiakaszt. Játék helyett beszélgetünk. Ez egy történet alapú játék. Nekem meg lassan forog a gógyim, szóval annyira nem gond. Timotit kicsit megfenyegettük, hogy ne kövessen minket, mert már kicsit zavaró. Müllert meg kérdezünk pár dolgot, mert kéne Bubóról dolgokat. Igen, Bubó. Nem tudom mennyire követted Béla egyébként ezt a játékot. Itt Dr. Bubó. Igen. Az a Dr. Bubó. És Ursula, igen, az a nővér. Élettársak. And you're still alive? Give praise to the great wild ones, lads. Meg lesz. We do. What's going on with the old owl? He didn't tell us much about himself. Igen. Rendesen benne van Dr. Bubó. Kérem a következőből, rajzfilmből. Hát, magyar maga egyébként a vonatkozás, szóval ez király. Akkor így lesznek a bogolymedve gyerek? Nem. De érted, szóval kiváltképpen be akarták hozni pervers bogoly. Szegény Bubó, aki meg akar szabadulni Ursulától, és Ursula mindig visszajön, aki egy medve. I hear the old owl's doing quite all right, since more and more cops step outside the line and more gangsters shoot themselves in the foot. Véletlenül lábulják, persze. Busy days, huh? Something's coming, lads. It's in the air, and I can feel it in me beaver bones too. Clavels. Medve a pervers. Nem tudom. Magában ebben a világban ugyebár a vadak és a növényevők is össze házasodhatnak. Kicsit ilyen fura, mert mindenki egy ilyen furcsa besorolásban van.
Az a helyzet, hogy Béla, ehhez, hogy vágd a történetet, a legelejéről kéne nézned így igazából a végigjátszást. Ott vannak úgy elmondva a főbb történeti részek. De én annyit nem olvasok itt föl. Itt... az utópia koppintás... Nem. Nem. Az utópia vicces, humoros, de itt inkább, hogy fogalmazzak, ez is tud vicces, humoros lenni, de ez inkább a felnőtt közösségnek szól. Nem félnek káromkodni, nem félnek kimondani azt, hogy fasz, a kurva anyád, meg ilyenek. Szóval ez ténylegesen inkább felnőtteknek való. Ha az utópia koppintásnak tűnik, akkor nagyon rossz nyomon jársz. Ja, és maga egy gyilkossági ügyben nyomozunk. Néha tudok lesni. Miért csipás a szemed ennyire? Yeah, we feel it as well, Uncle Mullen. What the hell is Tim doing here? Tényleg, mit keres itt Tim? You're still angry at him then? He's not really a bad fowler, and he simply idolizes you. Be gentle with him. It's not adoration, it's an obsession, and I can't bear obsessive people. Hát, ki hogy van veled, de én sem tudom elviselni így megszállottakat magam körül. And how exactly can you bear Martin? Akkor Martint mégis hogyan? Hey, old man. The exception that proves the rule, right? A kivétel erősíti a szabályt, imádom. Mert így legalább bogarat ültet a fülembe, hogy elkezdjem-e. Őszinte leszek, ha nagyon döntő helyzetbe akarod magadat hozni, akkor nagyon sok magyar vonatkozás van benne. Mint mondottam, Dr. Bubó is felbukkan benne. Kérem a következőtből, ami egy rajzfilmes utalás. Van angol szó vicces utalás is, amit magyarul is egyébként eléggé jól érted, hogy a kak ugyebár az kakast is jelent, meg faszt is. Ilyen utalások is vannak. Most majd a GTRP mellett a God of War-t folytatom majd. Ha van epiked... Van epikem, miért mi van vele? Akkor jól jársz jövő héten. Hát... Milyen játékok is lesznek? Mert az Evil Dead az nem igazán érdekel. Figyelj! Lesz belőle egy stream, oké? De én nem fogom kedvelni a játékot. Unblock, nem tudom, nekem annyira nem jön be. Pedig én szeretem egyébként Est meg a bandát, de nem. Annyira távol esik ezt tőlem ez a játék, hogy íjjaj. De majd kitérek rá, amikor játszok vele. Kiváltképpen még nem próbáltam, de úgy magában stílusképpen nem jön be. Hiába adják ingyen, nem véletlenül adják ingyen. Mert nem vette meg senki szinte a játékot. Egyetlen egy havaromnak van meg a játék, őt láttam a megjelenés napján játszani, hát is igazából utána 2 nappal, bocsánat. És nem igazán jött át nekem, hogy mi abban a játékban nagyon kiváló. És ő még szitkozódott is a játékon, mert nagyon sok fasság van benne. If I'm obsessed, then what are you, Boss Bird? Oh, that's different. I have no other choice but to be with myself. De az teljesen más, nekem nincs más választásom, mint magammal lenni. The toughest prison on the planet, right? A bolygó legkényesebb börtöne, mi? Get a room, you two. Okay. Madame Zayvas? Listen, Hercule, what do you know about Madame Zavas?
Why do I have the feeling you're not interested in her girls? Hát nem. Nyugodtan nézd meg. Én figyelj, mondom, én is lefébb csinálom bele egy streamet, mert így is úgy is nem te vagy az első, aki kéri. Már tegnap volt olyan, aki írta, hogy ez lesz a játék, de most Morgan is megerősítette, hogy ő is akarna játszani. Szóval mondom, fasza. Nekem meg valahogy majd meg kell oldanom, hogy tudjak vele játszani egyáltalán, mert én gépemben nem fut el. Szóval GeForce Now. És legfeljebb egy stream. És reménykedek, hogy talál játékot. Igazából ettől félek legjobban. Mert mikor annó egy haverom játszott vele, új megjelenés volt, 2 napja jött ki, és nem talált szervert. Szóval 2 óra alatt egy játék, ez kicsit erős. Tudom, de unblock nagyon sok mindenki írta, hogy jaj, de jó lesz a jövő hét a Evil Dead miatt. Szeretem a franchise-t, volt is az egyik játékukból végigjátszás csatornán, és mondom, én tényleg szeretem, kedvelem, néztem a sorozatot is, csak nekem ez zavaró. Csak azért írtam, mert ingyen lesz, ingyen megjöhet. Szerintem ez olyan lesz, mint ahogy haverom most így rácsodálkozott arra, hogy a Outsiders-szel játszott, kipróbálta és neki tetszett, eljátszogatott vele, és most ahogy megmutatom neki a Division 2-t, mondta, hogy hát ez kurva jó, ez sokkal jobb, jobban kidolgozottabb. És ja, kb. Tudod, így nincs egy ligába. És valahogy így a Evil Dead-del is így leszek, hogy van a Dead by Daylight. Mert egyébként ja, ez egy Dead by Daylight klón, ha valaki ezt nem tudná. És valahogy ez a zavaró igazából az egészben, hogy a Dead by Daylight-nak így a rendszerét egy Evil Dead játékban én nem akarom látni. Végtére egyébként sokkal kevesebb és sokkal hanyagabb módon lett megcsinálva, amit én eddig láttam, szóval... Persze, lehet róla szó. Mert magában az, hogy ingyen lesz, az mondjuk egy előrelátó dolog, de... Mikor valaminek meglátom a gyengébb, hát, a lónját, akkor egyértelműen ez a lesújtó dolgok vannak róla, hogy hát, ez lehetett volna jobb. De persze, ami például nem klón, azt egyenesen, hogy fogalmaz, a furcsán érzem, mikor valaki klónnak hívja azt a játékot, ami egyáltalán nem is klónos. Például Overwatch-ot összehasonlítja a Paladins-szal. Olyan, mint a 2 külön világegyetemet hasonlítaná össze. Több különböző dolog is van benne, ami miatt jobban működik például a Paladins, mint az Overwatch. És meglepően nem véletlenül van a Paladinsnak, nem volt, na, több volt a Paladinsnak a játékos tábora, mint a Overwatchnak. Most már ez lassan megcserélődik, vagy kiegyenlítődve látszik, mert az Overwatch 2 megjelent. Ja, egyébként ez tök jó kis beszélgetés téma lenne. A multiplayer játékok. Csak én annyira nem vagyok abban otthon. Hát ennyire otthon vagyok, hogy így tudom, hogy mik jelentek meg. Nagyjából rá tudok nézni, ha nagy Isten lenne van beszédtéma vele. De mindegyik játékkal játszottam. Sőt, nagyon gyenge a gépem is a legtöbb multiplayerhez. Because you know us, Uncle. I hope you didn't mess with her. The old Cayman has a rather bad reputation, to put it mildly. Crocodile. But you're right. We shouldn't have messed with the old gal. She set fire to a ship with us in it. Boys, I've heard she loves drama, but that is a whole other level. Hát a melodrámához képest teljesen más. Yeah, right. We barely got out alive. What else should I tell you about her then? Maybe try not to anger her, if that's possible. Nem vagyok nagy MMO-s se.
Az a gond tényleg, hogy nálam a multiplayer játékok azok annyira távol állnak egyébként ettől, az MMO-k is. Játszottam párral, persze, szóval WoW volt. Véleményem van mindenről persze, mert mondom, játszottam velük, de nem mélyültem el annyira benne, hogy azt tudja mondani, hogy minden kis részletét vágom. Legfeljebb annyira mélyedtem el, hogy aha, játszottam vele, kipróbáltam, számomra nem kötött le. Nem tudom, a RPG-kkel az a gond, hogy hosszúak, és nekem tényleg kevés időm van. Ez a hét kb. Egyébként a rémálommal élt föl, és ez a játékhoz vasárnap kezdtem hozzá. És ez a 4. rész. Ennyire nincsen időm. És péntek van. Legtöbbször ilyenkor már 6 vagy 7 vagy 8 rész is szokott lenni. Nemhogy 4. Na mindegy. Adott esetben ténylegesen van MMO-król, multiplayer játékokról, mindenről van véleményem, de valamelyik nagyon egyező. Az MMO-kkal például kevésbé játszok, a multiplayer élményű játékokat is hanyagolom, mert így is egyébként magas a vérnyomásom, nem szeretném még inkább megemelni. Thanks. Good advice. I see everything's like it used to be. Mondjuk az Overwatch 2-t azt ki kéne próbálni. Nem azért, mert kiváltképpen érdekelne az Overwatch 2, hanem azért, mert nagyon sokan mondták, hogy fú, figyelj, ez jobb lett, mint az első. És így, aha. És most ingyenes is. Nem hiszem, hogy meg lenne egyébként benne a TF2 varázs, amin már egyébként bőven túlnőttem. Majd meglátjuk. You're telling me. We managed to run into Filmar too. Good old Phil, huh? I've heard he's not been doing so well of late. He didn't look so good, that's for sure. The age of the private eye is over, lads. Now animals either Valamikor sue each közösen other or turn to the local crime lords. meglátjuk. Only jealous or betrayed Lehet róla housewives szó. remain for private detectives. Hát a Overwatch-ról így röviden, tömören, csak hogy egy ilyen kis betekintést nyújtsak. És összehasonlítsam a Paladinsszal is, csak hogy ez a kettő is meglegyen, mert erről már beszéltem, de szerintem erről majd lehet csinálni külön videót, azzal járnék a legjobban. De annyi a lényeg, hogy akkora nagy űrnyi különbségek vannak a kettő között, és csak azt hasonlítják össze az emberek, hogy tehát hero shooter, hát hősökkel lősz, akiknek különböző képességeik vannak. Hát hasonló, dehogy hasonló. Kezdjük úgy, hogy a Paladinsban ott kifinomítottan arra ügyelnek, hogy a képességet hogy, hány időtartam és milyen hatékonysággal használod. Az Overwatch meg csak vannak képességek. És ezt majd el kéne rendesen is magyarázni, de maradjunk annyiba, hogy kifinomultabb a Paladinsnak a rendszere. Sokkalta. Mindenesetre a Overwatch 2 az meg annyiban bővült, hogy kevesebb a játékosszám egy adott meccsben, így hamarabb találsz játékot, ez egy nagyon jó dolog. Így például ki lehet backkelve az is, hogy több tank legyen egyszerre egy játékban, szóval egy-kettő dolog az fluidabb lett. Magában bizonyos dolgok nagyon el lettek cseszve, ahogy hallottam, a lootbox rendszer az egy katasztrófa. Mert az előző résznek, a Overwatch 1-nek az volt a legnagyobb előnye, de itt a második részben sajnos el lett cseszve, ahogy így hallottam, de majd meglátom. Játszok vele, és ha tetszik, akkor azt mondom, hogy áldásomra. Phil would never admit to that. He's too much of a romantic. Are we still talking about Filmar? Marty elrögte magát. Oké. Ajaj. Hova kell menni?
Atlas Hotel. We had to gather ourselves, take a deep breath, and think over what we knew so far. What the chickens had I got myself into? What had I dragged Marty into? Moreover, what had we pulled the whole city into? This was going to be one of those cases that changed things forever. But I wasn't worried about myself. It didn't matter to me. Too many pieces had been plucked off this old rooster. But Marty's different. He's too good of a bird and too good of a cop to end up like me. Pontosan? De magában egyébként a multiplayer játékokról lehetne meg külön véleményem. Habár én minimálisan már elmondtam, hogy mi a problematikám azzal, hogy egy-kettő dolgokból miért nincsen videó meg live. Van már egy ilyen videóm, és ott elmondtam, hogy úgy amiből lehet, abból szeretnék, mint végigjátszások. És a cél az, mondom, hogy legalább az 1000 végigjátszást így streamek, meg videók formátumában fel tudjam tölteni nektek. Nekem ennyi célom van, semmi több. Így maga a YouTube-ozással, hogy legalább 1000 játékból végigjátszást csináljak. Legalább ezzel is haladok. A secret twin brother? Sonny, I'm starting to feel like we're really in a detective novel. A cheap one. Hát igen, egy olcsóbbik fajtában. Yeah, but, listen, Marty. What is it, Boss Bird? I think it's best if we go our separate ways. Ja. What? Are you joking? I know you have a weak sense of humor, but there's a limit to everything. Ez nem arról szól, Morty. I'm not joking, Marty. Well, I certainly hope you are. Legyen 1001 mind az éjszaka. 1001 éjszaka. Ne. Figyelj, mondom, így százasokra így kiváltképpen ki akarom kerekíteni a játékokat, nehezeket választok direkt arra. Szeretnék Dark Souls-okat, meg az ilyeneket előrehozni százasokra. De ezek között meg így fel akarom tölteni olyan játékokkal, mint például ez, Chicken Police. De most ilyen vészhelyzeti végigjátszások vannak még mindig a csatornán. A stádián leszek egy kis ideig, én legalábbis úgy vagyok. Végigjátszásokról van szó, úgy értem. Pedig egyébként még vannak befejezetlen játékok, amikkel majd foglalkoznom kell. De még ezek utána is ráérnek. Whatever comes next, you don't need to be mixed up in it. You have someone to go home to. Guys, damn it, Sonny. Can you hear yourself? What do you think? I endured all this to give up now? What do you take me for? No, pal. You're not getting rid of me so easily. I just want you to keep your career and your life intact, you moron. Just accept it, shake my hand, and go home. Your wife, Laura's waiting for you. Ebben is van mondjuk igazság, ha van valakit, aki számít, akkor ne hagyd ott a képnél. Fontos. Ja, egyébként az nagyon bírtam, volt olyan régebben, a régi kommentes időszakból, hogy olyan dolgokat kértek tőlem, ami így lehetetlen volt, hogy például játsszam ki a Cségót. Pislogtam. Hey. Szóval vannak ilyenek, hogy végigjátszás Cségóból, LOL-ból, Dotából, az ilyenekből kéne, és így mondom, a fasza, csak igazából nem érdekelnek ezek a játékok. Csak ennyi a fő problematikám. Nem olyan nagy cucc. One more word, Sonny, and I swear I'm gonna bash your beak in. I risked my life more than once tonight. You know why? No, why? Because we're a team. We have been a team for almost a decade. I don't care what Blood Boil says or whatever's on a goddamn piece of paper. We're the Chicken Police, Sonny. And we always will be. Csirkekapó forever!
Ezeknek nincsen vége. Igen. Érted, szóval és ilyen ebből kérik a videókat, meg a cuccokat, én meg ezeket nem. Szeretek egy-kettő játékkal játszani múlt is, de kevés olyan van, ami úgy megmarad. De tényleg, nagyon kevés van, amivel leülök és ténylegesen órák hosszát el tudok játszani, és nem csak 5 órát játszok vele, utána hagyom a faszomba, mert fölcsesz idegrendszerileg. Olyanból baromi kevés van. I'm sorry. You're right. We're gonna go to that insane asylum and wrap this shit up fast and clean. Yeah, just like you said, even if it kills us. Thanks, Marty. Without you, I'd most likely already be sleeping the big sleep. Birds of a feather flock together, right? Madarattól erről, igaz? Like you say, partner. Imádom egyébként ezeket a baromfis vicceket. Let's drop this before you start crying on me, okay? I hope not. Még csak az kéne. You almost just did. Clock off, Marty. Na, kap be, Morty! Tessék! Káromkodnak ezek. That's the spirit. The Sonny I know and hate. Sonny, akit úgy gyűlöl. Jó. Kérdez, elmegy gyógyintézet, mutassa You still trust her? I never trusted her, Marty. I mean, you believe her? I'm sure she was honestly afraid. People don't fake it that easy. But I can understand why she didn't tell us about her former profession. Or how she knows Molly. Yeah, that too. And the death of Deborah complicated things even more. Hát Deborah ugyebár meghalt. Szegény. Hey, Sonny, she didn't seduce you, right? I mean, Natasha. Ez is egy ilyen gondolat, hogy most a cicus az tényleg félt, vagy csak elcsavarták Sonny fejét, de szerintem nem csavarták el. Most legalábbis szerintem nem. Don't be stupid, Marty. My old ticker hasn't been beating for a long time. Not that way, anyway. Yeah, all right, boss. Elmegy So gyógyintézet. where exactly is this place? A few hours drive from here, in the middle of nowhere. It's a creepy old mansion, of course. You think it's a good idea to go there? What if it's a trap? I told you, you can still go back. Wouldn't you love that? No such luck, boss. If I get killed or locked up forever in an insane asylum, that's gonna be on you. Thanks, pal. I deserved that. Oké. So what do you think happened to the corpse? Vannak tényleg olyan... Hogy fogalmazok? A Chicken Police kivált képe egy olyan játék, ami jó példa lehet. Amit én szeretek. Ha... Nagyisten van egy konkrét története az egésznek. Egy vonulata, hogy miért játszak. Ez olyan sok játékból hiányzik. Igaz, 4 kutya üldözött. Rannot kellett. Hova? Béla életveszélyben. Béla végveszélyben. Ne. De most komolyan. Probably been eaten. Horrible to think about, but even if half of what they say about the hive is true, starvation, riots, arson, predation. Épségben hazaértél? És mint a rajzfilmekben, hogy így a gatyádon van egy lyuk pont a seggednél, és kilóg belőle az alsód, a boxer alsód, amin vannak ilyen szívecskék? Ha nem, akkor adhatok olyan boxer alsót, mert nekem van. You're telling me. Makes my feathers stand on end when I think about what goes on in there.
and we pretend we don't know about it. As if Roachtown isn't even part of Clawville. This won't end well. I'm afraid soon Clawville's gonna burn once again. And because of its own foolishness. Hát igen. Szerencsére nem. Mázlid van. Well, that's if another meat war doesn't break out first. 'Cause then, the whole wilderness will burn. Na igen. Szóval a húsháborúnak nem kéne kitörnie. Na, az legalább jó hallani. Nekem ez régebben nem sikerült. Lovely prospects, eh? Either way, it was a damn clever move for Wessler to hide the body in Roachtown. It's the only place no one will ever find it. Like the belly of a burning ship. Az meg egy égőhajó gyomra. Oh, I think that was an intentional red herring. Sounds about right. Zip, Who'd have a thought? mosómedve. I believed that little rat. I thought he'd changed. Idiot. There's a point when it's too late to change, Marty. His past caught up with him. Whatever he did since then doesn't matter. Not much. Exactly. And that's the case with us, too. That's why I won't back down. Even though a voice in my head is screaming right now, leave it all to hell and have another drink. Maybe we should do that. Maybe we should. What do you think, Marty? What? You care what I think? You must have hit your head pretty bad. Hát azért nem vagy ennyire buta. Marty, gyerünk, kicsit gondolkozz, erőltesd meg az agyad. Stop fooling around, Marty. I'm serious. So what do you think about everything? Well, I think we're in deep shit. But to be honest, Ibn Wessler is in deeper shit. Do you think he really murdered his brother? But why? And what does it have to do with Natasha and the threats? Hogy most ki halt meg? Még azt se tudjuk, hogy most Ib halt meg, vagy Albert. Ugye Albertnek hívták. Doesn't add up yet. Something's missing. Let's visit the institution and try to find out what we can about this Albert Wessler fella. Exactly. Okay. If he's the dead body, we've got to know what the motive was. If we can't, and if he's still alive, we gotta ask him directly. Hát a gyűrűltet kikérdezd, mennyire logikus, de hát What do you think, son? egy dolog. I think Ibn, Albert, and Natasha are the three key players in this case, and that all of it has something to do with the brothel. A Telltale Games Studio játékaival játszottál már? Játszottam, de itt a csatornán még nem volt Telltale Games-es játék. Az indok nagyon egyszerű, annó tájt elkezdtem egy másik csatornát, ami egyébként jól futott, az egy angol csatorna volt. Annyi volt igazából a nagyobb különbség, hogy angolul beszéltem rajta, és kiváltképpen a Telltale-es játékokra koncentrált, de mivel a Telltale Games-es játékok akkor tájt nagy copyright-nak voltak kitéve, copyright strike-okkal és más-más dolgokkal, a zenék és más-más tekintetben, ezért azt abba hagytam. Úgyis megkaptam a 2 strike-ot, utána fogtam és azt a csatornát töröltem. Ja, én töröltem magam a videókkal együtt, mivel nem kívántam ebből problematikát csinálni, és magában nézettség volt rajta, de nem éreztem annyira sajátnak az egészet, és nagyon ritkán voltak rajta tartalmak ahhoz képest is. Egyébként összesen 10 játékot, vagy 11 játékot játszottam ki rajta. Ez mind ugyebár a Telltale Games-es játékot, a Wolf Among Us, volt bár a
akkor tájt futó Sam Max széria, voltak ugyebár régi Puzzle Again-ek, volt még, mindjárt eszembe jutnak a játékok, The Walking Dead persze, Borderlands, a régi, szóval volt. A Visszajövőbe is volt. Azt hiszem az volt a 5. vagy 6. Hát igazából az első 2, mert az jött ki akkor tájt. Utána nagy szünet volt a 3. évadig. Szóval a második évad kijött, azt végignyomtam. Amivel kezdtem, az a Minecraft Story volt. Annak az első ével nyomtam, és azzal kezdődött az egész, hogy azzal elkezdtem, beindítottam, megcsináltam úgy a csatornát, ahogy én akartam. De őszintén leszek, 2 csatornát vezetni valami kényelmetlen, még ha azt többen is követik, és az egész angol. Nekem nagyon szimpatikus volt bizonyos dolog, amit csináltam benne. Unblock nem éltem ki magam. Ennyire nem tudtam őszintén beszélni. Ezzel volt nekem a bajom. Egyébként gondolkoztam, hogy ismét végigjátszom ezeket a játékokat, csak második végigjátszásra már nem ütnek akkorát. Így gyakorlatilag a Telltale Games-es játékok, hát el fognak siklani valószínűleg. De fogok velük játszani, csak hogy fogalmazzak, leülök, játszok velük, jól szórakozok valamelyest, de inkább az a haladósabb fajta játék lesz, mert tudom, mit kell benne csinálni. Innestől kezdve meg nem lesz szerintem akkora nagy élvezet mondjuk egy streamben, vagy bárhogy végigjátszni, de ez így maga a terveim között van, hogy a Telltale Games-es játékok végig lesznek nyomva. Csak túlzottan hosszú lesz. And the fact that Natasha used to be a courtesan? Yeah, that too. Listen, Sonny, about Molly. Molly? Oh, just forget it, Marty, okay? She's not part of my life anymore. So that's exactly what I'm gonna do. Forget it. Let's concentrate on the case, and on making it out alive, and helping Natasha, too. Whatever you say, Boss Bird. So you think Natasha's really in danger? It could be, or she could even be behind everything. No, you don't believe that. I'm not sure what I believe, Marty. Hát igen, pontosan. Let's see. Things got mixed up at the brothel. Lássuk csak, a dolgok a bordélyban durvultak el. Ez a titka. Így mentette ki. Látsuk, a dolgok a bordélyban durvultak el. Natasha kurtizán volt korábban, és ez jobb, ezt jobb szerette volna titokba tartani. Ib rájött, hogy Natasha mindvégig Zajvasz titkos kémje volt. Natasha bordélyban dolgozott, és Zajvasz ezt megpróbálta titokba tartani, főleg mert a nő Ib ágyasa. Natasha titokban Zip szeretője volt, és Ib megtudta ezt. Ib szerintem titokba akarta tartani az egészet. That's obvious. And Ibn wanted to keep that a secret. Igen. Ez az, amit tudok. Nyomok. Veszlődik kertestői? Nem. Várjál, nyomok. Karszalag? A secret, it seems. Somebody else had to pay for.
Aha. És ezért titokért úgy tűnik valakinek fizetnie kellett. Zip kinyírt valakit, hogy titokba tartsa méghozzá Ibvest parancsára. A karszalag a kulcs és bizonyíték, hogy Zip kinyírt valakit naszos a titka miatt. Zip ellopta a karszalagot Ibvestről. Zip eltüntette a testet és megtartotta a karszalagot magának. Somebody died for that secret. Zip hid the body, but he kept the wristband. Oké. Who could it belong to? De mégis kihez tartozik a karszalag? Valakihez királyi családból, Ibvest Szilvasz bajban volt a elejétől fogva. A hulla Ibvest volt maga, de ekkor mi a igazi gyilkos? Albert Wessler az elmegyógyintézet lakójához. The dead body was almost certainly Albert Wessler, a resident of an insane asylum. But why did he have to die? Ügy lezárva. Nagyon jó. Helyek. Egy elmegyógyintézet nevetséges hosszú névvel és még nevetségesebb hosszú történelmmel. Két tanúság szerint pont úgy fest, hogy a Vámpír vérkastély az utolsó horrorfilmekben. Hát tényleg úgy néz ki. Codex. Mit van ugyebár a húsáború? A nagy húsáború a vadvidék ismert történelmének legnagyobb és legvéresebb konfliktusa, mely 822-től 849-ig tartott, és ami ugyan kezdetben csak Alteriát, azaz kétfejű kontinenst sújtotta, az utolsó években kiterjedt 12 gyarmati tartományra is, köztük Calville 4 gyarmatának mindegyikére. A húsháború alatt mintegy 80-90 millió állat vesztette életét, és a háború lezárása után 27 faj nyilvánítottak kihaltnak. Apád! Az mi már? Ez tényleg akkor durva volt. Na, Morty? Okay, so the picture is more or less clear. Ibn's got his brother killed because he learned Natasha worked in a brothel. Hát, ezt nem hiszem. No, that could be the case, but I believe the roots go deeper than that. Which we'd only learn if we talk to him. I mean, if the corpse isn't him, because then we'd need a medium. Hát igen. Mondjuk, most így elképzelem, hogy a csirkék ott vannak és egy szeánsz tartanak, hogy rájöjjenek, hogy ki a gyilkosa. Which would be exciting, but maybe it's enough if we ask the doctor who treated him. Ja. That too, yeah. But where's the fun in that? Te magad vagy a poén, Morty. Zseni. Oké. A closet that's closed forever, like an old movie theater. Aha. Okay, so the picture is more or less clear. No, that could be. Which we'd only learn if we talk to him. I mean, if the corpse isn't. Which would be exciting, but that too. Aha. Milyen szektába valók? Mi van? Azért nem sátánt idéznek, hanem szellemet akarnak, de jó. Aj, mi is volt a tapsinak a száma? Louis. 932.
Kíváncsi vagyok, hogy most felhívom, akkor lesz-e valami. Nincs válasz. Csodálnak mozog. Egy kicsit, de nem baj. Tapasztalt szemidézős, de néma lesz. You know, I thought about it multiple... We've met. Maybe. I know. Okay. I still have nightmares about the Great Fire. Really? Were you alive then? How old are you exactly? I was 3. And maybe it's not even a true memory. Just the collective memory of the city. I see the flames. I see the burning buildings. And I hear the screams. Hey, wait a minute. I thought you weren't born in Clawville. Aren't you from Averia? Exactly, Marty. We were just visiting Clawville when the fire broke out. I'm surprised you ever returned. Ja. De sikerült az. Hey. Well, maybe that's the reason I did return, Marty. It's like when someone falls in love with their captor, you know? Somehow I feel like this is my place. No matter how much suffering it brings, Clawville's fate is intertwined with mine. De dramatizáltul, Sonny. Heavy stuff. Én szeretnék mondjuk helyre menni, de nem akar elmenni. Can I ask an honest question, Sonny? If you must. You think of her differently now? Because of what you've learned? I don't really know. Our shared past didn't change. Our daughter, our experiences. Yeah, I guess you're right. But yeah, Marty, I think of... I'm sorry. I know, Marty. Gondoltam. Persze, alap lesz szerintem Béla. Hey, if you like music so much, why don't you have a turntable, Sonny? Maybe I love the silence even more. The silence of Clawville. You mean the sirens, the gunshots, the crying, the screams, and the wailing? Yeah, something like that, Marty. So, when and where was this? Not long after I met Molly. She always loved to work with orphans. She simply liked to give. Szeretett adni. Én is szeretek adni dolgokat. Jaj, a hátam viszket. Hát alapból jövő hetet már úgy érzem egyébként, hogy jó kis stream lesz. Fölfogom egyébként... Meg fogom csinálni izére. A platinásra. Hogy valami kicsi beszélgetés alapot, vagy összerétjentek ide, meg nem tudom. Mit szeret adni árváknak? Pofont. Cicit. I see. So what the cluck are you doing in the picture? I helped around the orphanage for a while. As a volunteer. So you were a kindergarten teacher? Szóval Umu bácsi voltál! No! Nem voltam. Árulja? A fedő neve Füves. A régi haveromnak a családneve volt ez, hogy Füves. De így a családneve. És így képzeld el, hogy találkoztam egyszer egyik haverjával, és nem tudtam egyébként, hogy van egy ilyen becenév a haverjai között. És akkor így képzeld el, hogy csá Füves, hogy vagy? És egyébként a srác nem szívott sohasem semmilyen füvet, semmi ízét, csak a nevéből adódott, hogy Füves. Relax, Sonny. It's nothing to be ashamed of. It makes me think of you from a new perspective. Jó, hát
engemet meg ugyebár a bencés verssel szoktak szivatni, de hát nem igazán érzem szivatásnak. Sőt, igazából nagyon dedósnak érzem. Stop it right there, Marty, while you can. You've heard the gossip, haven't you? That they were the ones to set fire to the city before saving it? Everyone heard that, Marty, but most likely it's sheep shit. I don't know. Somehow it fits for me. First they burn down the city, then they save it with their influence and money, and then they're heroes. You watch too many movies, Marty. They had zero reason. They saved the city because all their business and political interests were here. If everything burned, all they worked for would have turned to ash. Mondjuk ebben is van igazság. Egyszer volt azt hiszem egy ilyen, mikor bulizni voltunk, és képzeld el, hogy kimentünk, és ott volt egy rendőr. Már azért részegek voltunk, bőven. És... hogy fogalmazzak? Nézd, füves, ott van a rendőrkocsi! És akkor megnézték, hogy azt a... te ne hívj így előttük! És nem hívtuk így előttük, szóval gyakorlatilag a rendőrkocsi megijesztette már bőven eléggé a srácot. Mondjuk egy igazoltatást ezt megnéznék, hogy bocsánat, ön füvezik? Én nem, de hát a nevében benne van. De hát tényleg nem. Aj, de rossz. It must be horrible to live inside your head, Boss Bird. I don't see it that way. I don't believe everything's directed by cold, calculated logic. Because it's not. But most conspiracy theories are just pure, made-up sheep shit. The real conspiracies never come to light. Ah, so you do believe in them? I believe in the possibility, and what I see with my own eyes. You're an awfully worn piece of old furniture, pal. I hope you know that. It's chaos and mayhem wherever we go. Oh, Sonny, it's good to be working with you again. Yeah, I never thought I'd say this, but you're right. I never knew how much I missed it. Azért ez tök jó így hallani. That feels good, Boss Bird. Just don't get too excited. Jó, oké. Akkor, fő kérdés. Hogy a gecémbe fogok Why hinni did you elmenni? keep that wristband? Várjál. Megvan. 966. Nem tudtam, hogy mit kell csinálni kiváltképpen, szóval... most érdemes volt ezt megnézni. Hello, you've called the Let There Be Peace Forever mental institution for ill and damaged minds. What can I do for you, sir? Or madam? A lelkemet kell előzni, abba kell segítség. Volt egy osztálytárs, akinek neve Füles Patrik volt. Aha. Ott voltam nála, anyja ideges volt rá már. Fiam, gyere ide egy fülesért. Válasz, de anya, ezzel nevettek haverok. Ne szívass vele, haver előtt. Jaj, igen. Nem tudom, én valahogy így éreztem annál is, hogy például a Bencét, azt próbálják becézni. Hogy becézod a Bencét? Benny. De az egy másik név. Már Benjaminnak a rövidítés egyébként az. A Benny. Szóval, fact. A Benny se jó, a Benjamin se jó. Bence. Ez a nevem. Bence. De ezt annyira sokan elcseszik, hogy
mindenki más-másnak mond. Szóval volt, aki benkőzött. Benkőzött. Úgy egyébként, hogy akkor tájfutott benkő Daninak ez a szerez párt magadnak. És ez tanár hozta elő. Oj, a bencus. Jaj, ennyire lekicsinyülőnek nem tartsatok már. Annyira irritáló. Tényleg. Most képzeld el. Egy 2 méteres batállárat vagyok, aki gyakorlatilag azért rendelkezik egy minimum orgánummal, amivel azért kitűnik a tömegből, mert minden mással. Szőrösök, mert minden. És gyakorlatilag ez olyan, mintha egy hatalmas rottweiler, akinek csorog a nyál szájából, azt mondanád rá, hogy jaj, de ki cuki vagy, mukika vagy, kb. Olyan a bencus. És bárhogy nézem, a bencust borzalmas egy név. Nem. Nem. Én azt se szerettem. Figyelj, őszinte leszek, a barátnőim is mindig máshogy hívtak. Szóval a Bencét olyan ritkán használták ők is, hogy meglepődsz. A Bencét azt kivált képen haverok belső társasága használta valamelyest, de inkább a Kaszt volt elterjedt. Szóval fuck it. És én adtam magamnak ezt a nevet, és én azt mondom, hogy ez egy normális név. Ez egy jó név, megjegyezhető, értelmes, tök jó becézhető, és jól hangzik, és viccet lehet belőle csinálni. Ez a fő lényeg. Innestől kezdve én ezt a nevet elfogadom, mert én találtam ki, én csináltam. Erre vannak olyan nevek, amiknél így kiakadok, szóval... De amúgy a Bence nevet nagyon nem lehet becézni. Ez van, szóval például a Gergőt Gegének lehet. Ha nagyon akarok ebbe így belkötögetni, akkor lehet a Gergőt Gegének. Vagy a Martint Martinak. Mint például itt. Szóval vannak becézések. A Patrikot Patinak. Mert igen, van ilyen a családunkban. Szóval lehet becézni neveket, csak valahol ez már annyira irritáló, hogy valaki lebencushoz, hogy olyan, mintha... Most képzeld el, de tényleg. Képzeld el, hogy beszélgetsz egy egykorú nővel veled, és lekezel ezzel. Én kiváltképpen nagyon nem szeretem, mikor ilyen módon kezelnek le. Egykorúak vagyunk, Bencének hívj. Vagy ha beszélgetek egy csávóval, aki fiatalabb nálam, lebácsiszhat bármi, engemet még az se igazán zavar. Tekintsenek öregnek. Csak ne bencusozzon. Úgy egyébként, hogy ő a fiatalabb. Ha egy idősebb ember mondja, még az nem zavaró. Annyira. De mikor egy fiatalabb mondja rám, úristen. Akkor gondolkozok el, hogy a világ nagyon szar helyzetben van. Mert oké, értem, az ő szemükbe fiatal vagyok, és ezért bencusoznak. Ez értem. Ezért van az, hogy a Zolikát is kitalálták, mint a Zoli, Zolika. Ennek is van ugyebár. De ez nagyon irritáló. Mondom, Bence vagy Kaszt, mert ez a 2 név az, amit így referálok. Édesanyám, édesapám is Bencének hív, nagyon ritkán szokott édesanyám Benninek hívni, mikor nagyon becézgetős kedvébe van, de édesanyámról van szó, édesanyámnak ezt megengedem. Édesanyám az az egyedüli kivétel, ő bárhogy hívhat. Párszor leandrásozott, meg párszor lepetizett, párszor ledettizett, párszor leágizott, de leszarom. Leszarom őszintén, csak ő becézhet. A Béci, én azt rüellem. Béci. Engem például bácsiznak. Nagyon sokszor bácsiznak. Például vedd úgy, hogy unokaöcsémnek mondtam, hogy nem szeretem, mikor a Bencét becézik.
erre ők kitalálták, hogy nem becézik, hanem hozzáadnak valamit, így jön ebbe a szobámba néha, hogy Bence bácsi, játszhatunk? És ilyenkor érzem magam öregnek. De az ő részükről ezt így elfogadom. Főnököm mit szívott? Na, mit szívott? Mondjad. Sebastian! Jaj. Sebastian! Most így elképzeld be. Well, I'd like to inquire about a patient who I believe is being treated at your institution. His name is Albert Wessler. Én meg rászóltam, nem tudod mi a nevem, Banyek. Volt egy olyan ember, aki... Volt munkahelyemen egy olyan ember, akinek ilyen nagyon furcsa izéje volt, neve. Mert el volt írva a születési anyagkönyv kivonatban a neve, a szülei meg ezt nem vették észre, utólag ez meg észre lett véve. Így... Bálint a neve egyébként. Bálint a neve, csak Bélint lett. Szóval el lett írva a neve és elfogadták. A Bálint helyett Bélint lett. Mindenhol Bélint lett írva, csak ő ezt rohadt későn vette észre. Akkor volt azt hiszem harmadikos, mikor ezt így észlelték a szülők is, hogy basszus, Bélint egyébként a neve, nem Bálint. Szóval, ja. Van mikor egyetlen egy rohadt betű miatt más a neved. És egyébként a slusszpoén nem írta át a nevét. Egyáltalán nem. Ő még mai napig Bélint. És nagyon-nagyon furcsa, mikor lebálintozzák, azt is szívesen fogadja, de mikor lebélintezik, azt is. És én nem is tudtam, hogy a Bélintet elfogadhatják, mint név. De ő alapból külföldön nőtt föl. És külföldön már mások a szabályok. És utána költözött magyarba. Még azt hiszem 2 évesen. Szóval így, what the fuck volt az egész. I'm sorry, sir, but I can't give out that information if you don't have the password given to relatives. Do you have one? Speciális kódsorral? Unfortunately, I don't have that. I'm not a relative. I'm calling from the Clawville Police Department. Oh, I see. In that case, officer, I'd advise you to visit our institution personally. Our director and I would be happy to answer your questions. Thank you, miss. I guess I'll do that. We'll welcome you with open arms, sir. Have yourself a beautiful starlit night. Kicsit furcsán beszél, nem? Oh, thanks. Goodbye. See you soon. Hát oké. So, We have to go there. the thought gives me goosebumps. Chicken bumps aren't good enough for you? Ha ha ha. A csirkeből már nem is igazán jó neked. Oké. You're the best, Bubo. You finally proved useful. Eddig is asztokra volt. Tehát már felhívtam. Why did you keep that wristband? Nem tudom, mit kell csinálni. So, I get the... It'd be better if I called Lewis. He'll open up a room for you to sleep in. Whew, great idea.
Akkor Louis-t kell hívni. Reménykedek, hogy fejből tudom a számát. 932 volt, azt hiszem. És elérhető, vagy Louis? Hey, Louis, it's me again. Oh, hello, Sonny. What's up? Were you sleeping, pal? Me? Oh, I wasn't. Anyway, I'm always at your service. Would you open up a room for Marty? Naturally, Sonny. Thanks, Louis. I'm not even gonna say it. I will. You owe me one. Again. Hát ez már nagyon sok, ez az egy. 5-tel. Yeah. Sorry for the mess, Marty. I rarely have visitors. Don't worry about it, Sonny. I didn't expect anything else. Thanks. Oké. Akkor megyünk egy elmegyógyintézetbe. Chapter 4! Framworld! Már nem bírtam végig. I slept like I used to sleep years ago. Like a miner or a soldier. Empty. Dead tired. Then I saw Tessa. My darling little daughter. But no matter how hard I tried, I couldn't recall her face. I reached out to her, but she just kept getting further and further away. Then I saw Molly. But she wasn't real. Just the ghost of a memory. I'm here, I cried. But all I heard was laughter. Not hers. Who's there? Suddenly, she appeared. Natasha. Just stood there laughing. But her eyes were cold. Then she said something. Painted red. Painted red. Painted red. That was just a dream, Sonny. Nothing more. I looked at Marty and I saw the same thing in his eyes as he probably saw in mine. It's time to hit the brakes, to turn back, go home and forget about all of this. Of course, I stepped on the gas instead. Honestly, I wasn't expecting anything good, but this... Oké. A csatornára úgy találtam rá, hogy YouTube algoritmus kis videó főbe beajánlotta a néződő videóba egyik live-om után. Elmegy úgy. Ha meg elmegy... Ha még elhagyatott is lenne, jobb is lenne. Hát... volt már ilyen játék, nem is egy, ahol elmegyógyintézetbe játszott. Kicsit sok is volt az a játék mennyiség, amely elmegyógyintézetbe játszódott egyébként. A Mentál... most föl tudnám itt sorolni, várjál. A Mentál, a Outlast és a Whisper, ugyebár az két külön játéknak számít, bármennyire hihetetlen. Ez így 3. Volt még azt hiszem fixen a True Fear, annak az első 2 részét mind a kettőben számolnám. Mert az első résznek a legvége ugyebár extra, az egy elmegyógyintézetbe játszódott, nem? De, az egy elmegyógyintézetbe játszódott. A második rész az már full egy elmegyógyintézet volt. Ja, szóval volt sok ilyen. És még ezeken kívül is volt. Leginkább csak ezek maradtak meg. Főleg a kísértetet lenne. Miként jönnél ki?
koszfelhőként. Egyébként valószínűleg kirohannál, mert ott alszanak a csövesek. Most így őszintén belegondolsz? Ooh, just like a horror movie. I was thinking Ilyen the horror same. film, yay! Appearances can be deceiving. Let's hope so. Hát reménykedjünk. Kísért a múlt. Fura festmény, nézzük már meg ezt. This picture. Ez a kép. It's very... Special? Hát őszintén zavaró a szemnek ez a színfestés, nem baj? Ablak. Even if you manage to escape, there's nothing but hills and forests for 100 miles. Imagine how many poor lunatic ghosts must haunt those woods. Ooh, Sonny, you're creeping me out. Martin, ne legyél már ijedős. Én nem vagyok az. A nővérke, aki egy zsiráf. Bent This lakó. guy seems strangely familiar to me. Ismerős ez a fickó? You don't say. You've been treated here too. That would explain a lot. Nem mondod, hogy téged is kezeltek itt. Mondjuk ez sok mindent nem magyaráz. Oh, don't be stupid. I'm serious. Take a closer look. No. Well? Nos? No, it can't be. Are you telling me it's him? M.B. Davis himself? Várjál, M.B. Davis, az a zenész. A zenész volt M.B. Davis. I'm sure of it, pal. It seems the gossip was true. The eternal king of jazz in a madhouse. Oh, no, no, no. The poor devil. Fuck it. It doesn't matter how big a star you once were. Ending up lonely and crazy in a rotting insane asylum in the middle of nowhere is like the universe restoring its balance. That was very poetic of you, Marty. Almost deep. Careful you don't drown. Hát igen. Cluck you. Bazd meg. Aj. Folyosó. We should go to reception first. Let them... Oké. Nővérke. Ah, like an angel from heaven, isn't she? Yeah, half of her's still up there, I think. Csak azért, mert zsiráf! Ne lesz már ki velem! A fele még ott van a mennyekben. Igen, csak azért, mert zsiráf, nem That's már. rude. Ez nagy bukkóság volt. Oh, boo-hoo. Hát bűhű. Of all the great wild ones. Aj, és nem mutatják az arcát. Zseniális. Őszintén ez tetszett a fele még a mennyekben. Jóságos nagy vadak. Greetings, miss. Is it really you? Well, yes. Yes, it really is you. The chicken police. Akkor igen, valószínűleg a nővérke ez ismer minket. I'm afraid so. Of all that's furry and plumey, that's fantastic. Oh my goodness. Na, Morty, próbálkozz be, van esélyed. Abból, amiből szíves lehetnek a játékiparban, játékokat egy kedvenc sorozat végső állomás. Ezek szemetek. Mi? Amit szívesen látnék játékiparban, a játékok egy kedvenc sorozat, a végső állomás. Az a gond, hogy ezt nem lehetne olyan könnyen megvalósítani. Hogy? Szóval magában az a gond, hogy én a megvalósításnál ez elvérezne.
Nem rossz ötlet, mint magában, csak nem tudom elképzelni a megvalósítást. Mert maga a Végső Állomás egy kurva jó film sorozat, így 5 darab résszel rendelkezik, és igazából tök jó. Tervezték a 6-dikat, eddig nem jártak sikerrel. Ezek szemetek. Ezek nagyon azok. Miss, we'd like to ask... Please, don't be scared. I'm just really excited. You know, I've read every book about you and your adventures, and I even collected newspaper articles when I was a little girl. Indeed. Igen, nos. Utolsó meg arra írtam, mennyes szövegekre. Hát igen, ezek tényleg szemetek. Folyamatosan basztatják egymást, de annyira jó kis kémiájuk van, imádom. Nem tudom, valahogy ezek a basztatások egyébként átjönnek. Olyan, mint való életben. És tényleg, ebben nagyon érzem a magyarságot. You can't imagine what an honor it is to meet you in person. Persze, ezt vágom, nagyon jól tudom, de magában egyébként hogy tudod megvalósítani? Én ezen gondolkozok, hogy a Végső Állomás, az tényleg egy nagyon jó sorozat, de mint filmként nagyon erősen működik. De mint játékképpen, én csak vizuál novelként tudom elképzelni. Nem tudok egy TPS vagy egy FPS beleképzelni a dolgokba. Magában akkor megtörik az a csend, az a... hogy fogalmazok, az a folyamatosság. Szóval... olyan furcsa lenne. Alapjában véve sem egy hosszú sztorival egy-egy résznek, de ez így eléggé redukálva lenne, nem? Vagy csak én érzem annak? Filmsorozatból? Vágom, hogy ugyebár a 5. rész ugyebár a repülősre ér véget, de én magával akkor 5-kel kéne kezdeni. Filmsorozatban? Most így játékképpen gondolkoztam ezen. Filmsorozat, vagy van külön egy filmsorozat, még az 5 részen kívül is? Mert azt nem tudom. Vagy ezt hogy érted, hogy filmsorozatban? Aha, jó, oké. Kiváltképpen mondom, én el nem tudom képzelni. Tök jó ötlet lenne valami játékszerűség, csak lehet én vagyok a nagyon szűk látókörű, de én nem tudom elképzelni, hogy lehetne megvalósítani. Hogy Béla, mondd el, hogy valósítanád meg? Hogy valósítanád meg gyakorlatilag a Végső Állomás játék szériát, ami mondjuk mind az 5 részet tartalmaz, vagy csak egy-egy részt? Vagy melyikből csinálnál? Vagy külön csinálnál egy 6-dikat, de azt már csak játékban? Mert még azt el tudom képzelni, abból lehetne még valami jó ötletet csinálni, de úgy játékképpen én csak vizuál novelt tudok elképzelni, semmi mást. We really... Oh God, oh God, oh God. Take a deep breath, Miranda. Take a deep breath. Pánikbeteg vagy? Hello! Pánikbeteg vagy? Are you okay, miss? Jól van, kisasszony? Yes, I am. I just needed some air. So, dear detectives, Santino and Martin, what can I do for you? Well, miss, we have some questions, if you don't mind. Úristen, ki fog kérdezni? Most ez jön? I'd love to answer all of your questions, detectives. Áj, zseniális! Police Squad. Ez nagyon fura volt.
Egyébként tényleg visszalapozok fel egy pillanatot. Itt van Ursula. És akkor még mutatok valamit. Itt van Dr. Bubó. Csak hogy tudjad. Aha. Kérdezek. Say, miss, what can you tell us about this place? Our institution was standing even before the Great Meat War, and during the war it was transformed into a military hospital. Since then, we're relentlessly working on treating injured minds under the leadership of Dr. Quetzal, the famous specialist. Szaktekintély, aha, de nem olvastam még ezt a szót olyan sokszor. The place seems pretty empty. Do many people work here? Valószínűleg nem dolgoznak olyan sokan itt. Játékban én egy kicsit úgy képzelem el, mint egyik PS játékot, olyan az egész, mint a film lenne, de viszont a döntésed alapján kell menni a történeted, de bár hogy is dönthetnél. Kicsit olyan lenne, mint a várjál. Döntések alapján. Ja, Until Dawn-szerűen? Ugye el tudnám képzelni. Ó. Akkor egy kicsit aljas lenne. We have 32 residents and 7 nurses, including me. We also have a 3-person maintenance and cleaning staff and, of course, the heart and soul of our institution, Dr. Quetzal himself. Ah. I see. Now this Dr. Quetzal received the... Exactly. Director, scientist, researcher, patron, and doctor. And even a friend. Quite a guy. Aki egy kígyó. Jó. Igen. Az Until Dawn-os dologban így benne lennék, még azt, hogy meg is nézném. Tényleg, ha már Until Dawn. Az ördög bújt beléd? Azt hiszem, ez a címe. Nem filmre gondolok, hanem magában az új Until Dawn játékra. Ugyebár a 4. felvonásra. Mindjárt szembe jut, hogy mi a neve. Devil Inside. De várom. Annak már érdekesebb sztoria van, mint az első 3-nak. Már magában az első és második rész az úgy tetszett, a harmadik az nem érdekelt, de a 4. az most ez nagyon királynak tűnik, majd meglátjuk, hogy mennyire fog engemet érdekelni. He certainly is. Hogy mondja, de egy habverőre kapcsolták volna. So who is this Dr. Quetzal exactly? He's a world-famous researcher of the mind, Mr. Featherland. He published countless books in the fields of psychology and psychotherapy. Psycho what? Unraveling the mind. It's the most crucial mission of the century, Mr. McChicken. That's really good to know. So this doctor's some celebrity, right? Does he usually meet other important persons? That's a dum-dum. I'm not sure I know what you mean. Well, like Mr. Hobart Wessler, for example. Ah, yes. That's something you should ask the doctor himself, but unfortunately, I don't think he has time right now. He's swamped, is he? Exactly, Mr. Featherland. He is very, very, very busy. All the time. Mindig így. I thought so. What can you say about this, miss? Have you seen anything like it? Of course. Our residents wear these for identification. But how did you come by it? They only wear them inside the institution. Aha.
A maraton kezdhetne, a 4-5 részes lenne, az 5 rész csattanója az lenne, hogy maraton vagy, de bárhogy döntesz is, ott halsz meg, és kiírna végére, hogy tankba Landunt egyszerűs. Én mondjuk el tudom képzelni azt is, hogy ténylegesen kört írnának le, hogy mind az 5 részt így földolgoznák, és akkor ilyen különböző fejezetekben játszhatsz vele, és mindig más főhőseid lennének. Ez egyébként tök jó lenne. Most itt ezen gondolkozok. A maraton kezdhetne, 4-5 részes lenne. Aha. Mondjuk azt is megnézném, így mint ötlet ez a vonatos dolgot. Mondjuk oké, hajót akartak csinálni 6. résznek. Ezt be is vallották. Huh, I see. Okay. The wristband does belong to one of our residents, but I'm afraid I'm not allowed to tell you more due to regulations. Oh, come on, Miranda. It's us, the chicken police. I'm sorry, I can't. I can't. Miranda, this case is a matter of life and death. Lives are in your hands. És nem hazudtak, tényleg életek vannak a kezébe. All right. I'll do it. Albert Wessler. The patient's name is Albert Thaddeus Wessler. Albert Thaddeus Wessler. Figures. Just as we thought. Thank you, Miranda. We'll never forget this. Please, don't make me blush. And don't tell anyone you heard it from me. Okay. Oh, we won't. I promise. So when can we talk to Mr. Wessler? I need to ask Dr. Quetzal. Please wait here. Hát, erről meg kell kérdeznem Dr. Quetzalt. Kérem, várjanak. Oké. Okay. Rögnék azon, hogy netán így megcsinálnak. Egyébként tényleg ez a epizódikusra csinálva az egész így tök jó lenne. Így el tudom képzelni, szóval van ráció benne, hogy ez lehetséges, mert persze, csak egy vonat az ugye egy másik téma lenne, de magában egy ilyen nyíltság is kell ehhez, szóval ezt nem lenne egy könnyű megoldani, de egyébként egy ügyes írót valaki fölbírja, és valaki ténylegesen odaadja így a fél fizetését, vagy a fél életét arra, hogy ezt így megírja, akkor szerintem ebből lehetne valami. Ráadásul egy tök jó kis sztori. Mondjuk postában találkoztam csótányos játékoktól kezdve minden játékkal, szóval pont nekem nem kéne mondanom, hogy a sztorit az hogy lehetne még jobban összerázni, ha van egy ilyen lehetőség. Szóval én ezt így el tudnám képzelni. Akkor mondanám, hogy hiba van, már 10 dejavűm van. Azt tényleg megnézném, de tényleg. Hát, egyébként, ha ilyen játékötletekről van szó, és mondjuk filmekből kéne megvalósítani, akkor én megnézném például a Recet is. Bár a Rec, hívjuk akkor normálisan angolos neven, a Rec, alias felvétel, egy olyan horrorfilm, ahol zombik jönnek, és gyakorlatilag egy ilyen fertőzés alapján megy az egész, kiderül, hogy egy kutya fertőzött le mindenkit. Mindegy, a lényeg egyébként az, hogy ebből lehetne egy tök jó kis horrort csinálni, de egy ilyen zárt körűt,
ahol csak egy ilyen házba vagy, te vagy az egyedüli rendőr, aki még bejön. Ezt így megtudnám, ezt megnézném, hogy ott vagy egy SWAT csapattal, aki egyébként így lassan hullanak. Szóval én egy ilyet is meg tudnék nézni. Egyedül vagy egy SWAT csapattal, bemennél egy házba, igazából át vannak változva ilyen szörnyekké, de úgy kicsit így pihennek, hol halottnak tettetik magukat, meg ilyen dolgokat én meg tudnék nézni. Ez így tök jó lenne. 4 részes a rec. Ugyebár van az első, az ugyebár egy épületbe játszódik, a másik ugyebár a SWAT-osok szemszöge az első részről, kicsit fura. A harmadik rész ugyebár az esküvős, a negyedik rész pedig a Apokalipszis néven futott alcímmel, és az kiváltképpen én azt abba belekezdtem, de annyira rossz volt, hogy azt utálom. Az első részből és a másik részből, mint alapkoncepció, azokból lehetne egyébként játékot csinálni. Sőt, ha jól tudom, csináltak volna egy Android játékot, de végül ezt bebukták, és nem jött össze elég pénz. Egyébként lett volna belőle játék, és én fix, hogy végig nyomtam volna. De sajnos egyszerűen lenne csinálni, így csak csoda, hogy filmeket megcsinálták. Hát ja. És nem hagyták lezárszóra a történetet. Ez is fontos. Azt imádom. 3 vagy 4 részes film. Plusz, ami köze van a reptéres karantén. Reptéres karantén. Reptéres karantén. Karantények. Reptéres karantén. Igazából tényleg a rekből el lehetne nézni valamit. Még be lehetne hozni ezt a démoni szállat is, mert azt is elfogadnám. Mert igazából a harmadik részben kiderülnek a dolgok. De akkor is. Kellene valamit ezzel kezdeni, és tök jó lenne. Thank you. Okay. We need to let them know we're here first. No. Nézzük csak a személyeket. Miranda nővérke, fajta zsiráf, nőstény, tele élettel, reménnyel és minden mással is, és óriási rajongónk, mint kiderült. Ez megint egy rossz vicc volt, srácok. Ez borzasztóan rossz vicc volt. Egy túlontúl kedves nővérke, akivel a elmegyógyintézet recepciós pultja mögött találkozunk. Mirandának hívják, és kellemetlenül nagy rajongója a csirkekopóknak. Azért nem kellemetlen. Legalábbis ezt még nem hívnám annak. Van egy ötletem, XD. Poénból mondom. Oké, mondjad. Mondjad, érdekel az ötleted. Név, doktor Szezunos Quat... Úristen, milyen néz. Quetzalcoatl. Oké, kígyó. Smaragdzöld piton. Oké, akkor egy piton. Hím. Rideg távoli és profi, és hideg kirász tőle. Nem is találkoztam mivel. A professzor igazi polihisztor, tudós író, filozófus, és még ki tudja mi minden más. Dr. Quetzal will see you. He's waiting for you in his office. Up the stairs, all the way down the hall, until the last door. Valamikor írjuk meg, és csináljunk egy kezdő szinten játékot. Az tök jó lenne. Ha befut, akkor fejlesszük. Hát, mondjuk maga az ötletek mindig megvannak.
Hát a fazmofóbia, ja, igazából, ja, az is az alapján készült el. Van pár ilyen játék. Lehet belőle valami. Ha ténylegesen én látom benne ebben a reációt, hogy ha valamilyen jó kis alapötletet így veszünk, akkor tök jó lenne. Igazából az egyetlen problematika a jogmegvásárlás lenne. Mint név. Mert maga a fazmofóbia az annyiban jó, hogy az egyedi ötlet. De mondjuk egy egyedi ötletű játékot, az már tényleg egy író kell. Aki tényleg megírja rendesen a sztorit, egy történetet kreál hozzá, valamilyen nehezítéseket. Én például elnéznék egy olyan játékot is, ahol a fejlődési rendszert kicsit megbonyolítanánk valahogy. De azt is megnézném, ha mondjuk lenne egy játéknak 40 féle befejezése. Szóval nagyon sok ilyen van, nagyon sok ötlettel. De ott a Quartz várja önöket a irodában. Hát akkor What a surprise. It's enough to mention Wessler's name and all the doors are open. I wouldn't want to get mixed up in this, but do you think Albert is in danger? Nem is kicsit. Danger? What do you mean? We haven't heard from him since he disappeared, and we're really, really worried. Eltűnt. I see. We don't know yet, miss, but let's hope for the best. Great wild ones protect him. Where is he? No idea, Marty. The smell of all that's furry. I'll never get used to it. Well, reptiles have a disgusting body odor, Marty, but they feel exactly the same about us. Exactly. Pontosan? Hát, nem csodálkozok. Dr. Quetzal. Great wild ones, you scared the hell out of me. I already sensed your arrival from afar. You know, snakes have a different sense of smell, and birds used to be our prey once upon a time. Ezt legalább ne így fogalmaztad volna meg, de oké, és értem. Egyébként nagyon érdekes kinézeted van, talán hozzád legkevésbé illik egyébként az emberi alsó rész, míg a csirkekopókhoz illik. Well, yeah. Luckily, we're living in civilized times. Lucky. Please take a seat. How can I help you, gentlemen? Kérnék egy italt. Falak. Your office is rather Puritan. Simple, I mean. Egyszerű. Ain't that the truth? Well, yes. I can't let my mind wander from my work. I only keep what's essential in my office. I see. That makes sense. Jó van, Béla, nyugodtan menj aludni, már éjfél is elmúlt. Fölhúzták a pizsit. Hes. Pihent ki magad. Jó éjszakát. Vigyázz magadra. És ne álljál a vad kutyára. Why do you have bars on your windows? Because it's a room like all the others, and I'm just an animal too, like all our residents. Aha. Oké, ahogy érzed, Béla. With the significant difference of you being a doctor and not a patient, am I right? It's not as big of a difference as you'd think. Hát reménykedtünk is. An isle of reason in a sea of insanity. Insanity is such a strong word, and it's mostly an abstract idea. Where does insanity start, and how long is one not insane? Interesting questions. Am I normal, or are you? Maybe neither of us.
Igen, tényleg, ez nagyon... Na jó, ez kicsit... You see, that's something I think about a lot nowadays. If you like, I can give you an appointment. Gondoljanak időpontot. Oké, Béla, jó éjszakát. Oh, this is your chance, Sonny. Don't miss it. We're already here. Marty, clock up. Clock up. Clock up. Oké. Ablakfalak, asztal, falak. A snake. I can't help it, but they make my feathers stand on end. Oké. Félünk a kígyóktól. To be honest, gentlemen, your visit is anything but a surprise. I could even say I was expecting it. What an introduction. Please forgive me. I have the bad habit of immediately getting into the middle of things. How very rude of me. My name is Dr. Sessuous Quetzalcoatl, but most call me Dr. Quetzal to keep it simple. Quetzal. The name is Santino Featherland, and this is my partner, Martin McChicken, from the Predatory Division of the Clawville Police Department. Your fame is one step ahead of you. We're used to it. Certainly. We have some questions about one of your patients, if you don't mind. We'd like to talk to him, if that's possible. Please be specific, Detective. Look, Doctor, we're too tired to play cat and mouse. Not that snake and chicken sounds any better. És számomra a kígyó csirke nem hangzik sokkal csábítóbbnak. Very funny, I must say. Just what I expected from you two detectives. We know you know. It's about Albert Wessler, Ibn Wessler's secret twin. Ever since we've said his name, all the doors have miraculously opened. That's what we call a bullseye. Well, yes. Why should I deny it? We're talking about a rather illustrious patient here, who's also a very particular medical case. Sajátos orvosi eset. Now, that's much more interesting. So, are you willing to talk about him? Because Albert, regrettably, has disappeared, and you are police detectives, I have no reason not to talk to you. Of course, I'm at your service, but you must understand, I can't disclose information about my patients. Gondoltam. Not even if it's a matter of life and death? Everything's a matter of life and death in here, Detective. This is a hospital, even if it's primarily for the mind, not the body. Okay. Still, I'd like to give the impossible a try. Please, Detective, just do your job, and I'll do mine. Kérdezzük. Tell me, Doctor, do you know Madame Zavas? Just like everybody else, I've heard of her, but I never had the pleasure of meeting her in person. I'm sure she's an interesting case. Érdekes eset lehet. Oh, you can be sure about that. I'd gladly get you two together if I had the chance. A spare cell would suit her very much. Is that so? As it turns out, she likes small, narrow, secret places. Oh, I see. What a coincidence. Micsoda véletlen. What kind of a place is this exactly? I assume it wasn't built as an insane asylum.
It used to be a mansion. Construction started during the occupation in 622. Then it stood empty for almost a century, until finally it went to the crown of Clawville when Hector's great-grandfather took the throne. The rest is history. How long have you been working here? I've worked here for more than 30 years, but it's been in my family's possession for almost 150 years. 150 éve birtoklod a kastélyt! Jézusom! So if I count correctly, as soon as it went to the crown, it was seized by your family. That's almost accurate, Mr. Featherland. What a lovely inheritance. Aha! Albert! How long was Albert a resident of the institution? For quite some time. His first symptoms surfaced in his teens. Depression, panic attacks, and schizophrenia. Was he brought here immediately after the first signs that something wasn't right? You know, the biggest problem with an opinion on insanity is that animals are ashamed of it. That's the reason our institution stands out here in the middle of nowhere. Aha. Because animals would rather hide what they're afraid to face. I couldn't have said it better myself. Jó. Okay. As far as I know, the Wessler family wasn't exceptionally wealthy. Indeed, they were rather poor, but we offer our services gratis. Then how do you sustain yourselves? By the grace of the treasury of King Hector III, of course. Harmadik Hector király kegyéből, természetesen. I wouldn't have guessed that. Szóval ezt így Hector így finanszírozza fullba. Ez meglepő. My family and the royal dynasty had always been on good terms, Mr. Santino. Akkor már lassan egy lépésre vagyok ahhoz, hogy Hectorra is beszéljünk. Oké. Személyek. Albert. Azt hiszem beletrafáltunk. Albert Wessler eltűnt elmegyógyintézetből. Oké. Hát tényleg ő volt az, akinek problematikája volt. Professzor Csergya már több mint 100 éve uralja elmegyógyintézet épületét, és hozzátartozó birtokot nem semmi egy örökség, az biztos. Az biztos. Kódex. Kelvirt apítása óta csak egy alkalommal próbálták meg leigázni. A félszázados megszállás 622-ben kezdődött, és 677-ig tartott. Az idő alatt Harar birodalom okkupálta a Kevél minden területét, kivéve ennek a gyarmatai, mondom. Gyarmatait, melyek végül Svaloszlaiv segítségével visszavették Clawville irányítását. Úristen. Kikérdezzük. Dr. Quetzal's a real mystery. But I can turn that to my advantage. I just need to focus on the strangest pieces of the puzzle. Oké. Szóval mikor is került Albert a intézménybe? So when did Albert become a resident of your institute? Albert and Hobart, or Ibn as you call him, arrived here almost exactly 4 years ago. Albert és Hobart
Azaz, ahogy maga hívja, majdnem pontosan 4 évvel ezelőtt érkezett meg. Could you describe that day more specifically? It was not long after New Year's Eve, maybe the first week of the year, if I'm not mistaken. It was sleeting that day. Wind was banging incessantly on the windows. The power was going out for short periods of time. What was your first impression of them? I already knew the Wessler name. I knew who they were. Or at least I knew one of them, Hobart Wessler. He was famous. Gangster, moneylender, celebrity, lover. Mi van? And Albert? He was new to me, an invisible gray ghost. The family had tried to keep his existence a secret. Why? Because they were ashamed of him, of course, Mr. Featherland. That's how it usually is. What was your first impression of him? He was silent, but observed everything that surrounded him. His eyes were constantly moving, never stopped for a second. Was he afraid? I wouldn't say so. It seemed to me that he wanted to move into our institution voluntarily. It looked as if he couldn't wait to be here, alone, locked up in silence and darkness. Összeszek szerintem itt a 2 ember meg van cserélve. Didn't you Hogy think of Albert that volt as a unusual? gangster, így volt az őrült. Of course I did, but who am I to judge? It was rather special treatment. Részletek rabja, hát igaz. De akkor ez igazi rejtély, de ezt a javamra fordítom, csak koncentrálunk kell a kirakós legkülönösebb darabja. Mondja, West már fenyegette őt? Albert milyen kezésben részesült, elbánásban részesült. Ezt nem tudom, hogy ezt hogy kéne ezt berakni a helyzetbe. What kind of special treatment did Albert get? You know, if an institution like ours has to accept a Wessler as a guest, there's bound to be some favoritism. Aha. And complete secrecy, I guess. Yes, but that's the case for all our patients, Mr. Featherland. Of course. So in what way did he receive more than the others? Basically, we don't admit anyone into our institution without a complete and thorough prior assessment. In the case of Albert, we put that aside. Szóval nem volt papíros őrült. So you didn't even know if he had anything wrong with him? Initially, no. He was more of a guest than a patient. How did Albert relate to you? Hogy viszonyult Albert magához? Magához nyúlt? Albert was immensely sophisticated and polite. So much so that his true emotions and thoughts could not be deciphered. And that's why you thought of him as an exciting case. That's right, Mr. Featherland. I see you're starting to get to know me in some way. I'm just doing my job, Doctor. You and me both. Ez már jó. Álmodozó. Are you telling me
Albert had multiple personalities? Több személyiség? We found out very quickly that there was no other reason for the cause of his seizures. He had a cold and calculating personality who sometimes, especially on stormy days, took the reins over their shared mind. Én úgy érzem, hogy az eredeti Eve halt meg, és Albert az, aki él, és már akivel találkoztunk ott a bárban, az is Albert volt. He had these seizures from the beginning. Yes, Mr. Featherland, but they started to intensify after Albert left our institution for the first time. He did what? Left the institution? More than once? Oh, yes, Mr. Featherland. Albert left the institution on several occasions until the last time, when he failed to come back. Aha. Quetzal's not only very observant, but he's addicted to details. I must focus on that if I want to get closer to the truth. Focus. Addicted to details. Aha. Hogy engedhette, hogy Albert elhagyja a helyet? Ő mikor és miért hagyta el Albert először az intézményt, szóval Albert csak úgy kibejárkálhatott? Maga elhallgat előlem néhány dolgot, igazam? Nem. So Albert could Szóval just Albert csak walk így in and out. kibejárkálgatott? Far from it, Mr. Featherland. Though Mr. Hobart Wessler had appeared on many occasions and took Albert with him. At those times, he usually brought him back the same day, or the next, at the latest. What was the purpose of these outings? Albert Wessler was working on a painting, Mr. Featherland. Festményen. Oh, yes, the painting. It's all starting to come together now. Akkor Eve-nek lesz köze a izéhez, a festményhez. So, you've heard about the painting. Sure I have. Zavarodott? Mit érzed a Did festmény Albert tell you kapcsolatban? how he felt about the painting? From the first moment he loved it. He was fascinated by it. But who could blame him? A little diversity, fresh air, a beautiful lady, and of course, on top of all that, he could finally do what he loved best. Paint. Which could be a surprisingly effective therapy. It could have been. Unfortunately, these excursions have greatly intensified his seizures. They have become more frequent and extreme. Jaj, jaj. So Albert left on many occasions to continue working on the painting. Exactly, Mr. Featherland. Every time he came back, he was like a different person. But unfortunately, his seizures also multiplied and became more dangerous. Veszélyesek. More dangerous. Albert was hurting himself. And on one occasion, he even tried to hurt me. It was unprecedented. It seemed his confined personality was taking over their shared mind entirely, piece by piece. Do you think the painting caused it? Not the painting, Mr. Featherland. But its subject. Festmény az Exactly. He was obsessed. Right until that fateful day when he returned to us for the last time. What exactly happened that day, Doctor?
It wasn't Hobart who brought his brother back that day, but two of his gorillas. Not literally, I mean. And Albert was in a terrible, terrible state. What happened to him? I don't like to talk about that, Mr. Featherland. It could be vital to the case, Dr. Quetzal. Don't back down. Oh, you're right. There's no use turning back now. So, Albert's tongue was torn out, or cut off, I don't know exactly. And he was blinded in one eye. What? Or rather, one of his eyes was missing entirely. So you're saying Albert was brought back horribly mutilated? Yes. And they didn't give any explanation as to what had happened. They simply told me it was some kind of accident. Dr. Quetzal is cold and professional, but he's also very confused. Maybe it's cruel, but I must exploit his vulnerability if I want to learn everything about Albert. Focus, confused. Aha, jó. Maybe it's not easy for you to talk about it, but did you examine his wounds thoroughly? I'm not that kind of doctor, Mr. Featherland, but even I could determine his tongue was either cut out or bitten off, and his eye was gouged out. He also had several broken bones. But there's no doubt it wasn't an accident. I don't believe it was, Mr. Featherland. I totally agree. Incidens után, vagy mi történt Alberttel? Pull yourself together, Doctor. What was Albert's condition after the incident? Mind your tone, Detective. Sorry, Doc, but I can see you're disturbed by these memories. How could I not be? I'm not a monster. We're talking about a mutilated animal here. So, what was he like after the incident? Even more silent than ever. No surprise, I suppose. He was not only silent in words, but also in his soul and spirit. What do you mean by that? He never painted anything again, and his seizures completely stopped. Aha, akkor testet cseréltek. Staci! Az öreg arcos szebba! Kicsit fáradt vagyok már. Már sokkal jobban érzem magam, hogy fáradok. De én ebből állnak, kigyobok, kiúzom a dolgokat. Meg kell már. Hogy vagy, Staci? What Hogy happened tűnt el then? Albert? How did Albert disappear? A few weeks later, Hobart came to visit Albert one more time. Albert had been in terrible condition by then. We even had to transfer him to another cell, a more safe one. What did Hobart do during the visit? He didn't do anything. He just sat and watched his brother, who was
in an almost vegetative state by then. Most jöttem meg a padlás előadásra, és ma utoljára játszottam, és vasárnap csak külsős leszek. Na. És milyen volt előadás? Jól ment? Minden király volt? Történtek viccesebb dolgok? Couldn't you manage to draw anything out of him? You or Hobart? Nothing. For a while he was trying to signal something. Perhaps he was too afraid. And most likely his fingers had been broken too, so he couldn't even write. Nem tudok beszélni se írni. Do you think Hobart could have killed Albert? Hobart meg akart ölni. It's horrible to say it, but I'm sure of it. Iszonyatosan jó volt, egyre jobban improvizáltunk, és teltházas közönség visított a rögéstől. Na, az jól hangzik. How did he disappear in the end? Did someone come for him? That's what's most eerie about it all, Mr. Featherland. He simply disappeared. His door, which only I had a key for, was open. What? Did anyone see anything? No one. We interrogated the staff, even the patients. He simply vanished off the face of the wilderness. We don't know what happened to him. Unfortunately, I have a hunch. Thank you, Doctor. You've been a great help. Oh, well, I'm glad I could be of help. But please, I now must attend to my work. We understand, Doctor. Thank you. Na hanyas? Ez az 60! Áj, még mindig csak komoly zsar vagyok. Hát jó, mint a rozsdás lennék. Advesza eltűnt, van egy sejtésem róla, hogy mi történt vele. Hát valószínűleg megetették a izével. Hova kéne menni? Nyomok. Abban Feszle eltűnt, van egy sejtésem róla, hogy mi történt vele. Szerintem nincs sejtésünk akkora, mint amennyire hisszük. Albertet az estére Ib több alkalommal is kihozatta intézetből, hogy megfesthesse azt a végzetes képet Natasáról. Azt hiszem, megvan a motivációink, uraim. Szóval a őrültet kiengedte a... Oké, most vegyük át újra. Szóval Ib jött meglátogatni Albertet, és Albert kapott az alkalmon, és helyet cserélt Ibbel. Mindig arra hívtak ki gyakorlatilag, meg arra, hogy megfesse a képet, mert Albert ezek szerint jobban festett. És amikor megtörtént a helycsere, Ibet bezártották ide, persze... Mindjárt mondom nektek. Persze azt is csak úgy záratták be, hogy megkínozták, hogy ne tudjon beszélni, se írni, semmilyen kommunikációs készséget ne tudjon csinálni. És Ib gyakorlatilag a néma csendes fiú volt, aki nem csinált semmi gáz dolgot. Ajajaj. Régen kímért és végtelenig profi saját területén, de ami Alberttel történt, még őt is kihozta a sodrából. Hívta veszélyes állat. Így valószínűleg saját testvérét, Albert Wesslertől ölte, vagy ölette meg, és tüntette el Zippel. Legalábbis egyelőre ezt tűnik a legvalószínűbbnek.
Hát ez a legparább része az egésznek. It doesn't matter how. That was... Cluck you. Sorry, but I still can't believe it's really you. Pedig mi Neither can vagyunk azok. we. Most már mi sem? You can't imagine how wonderful it is that I can help you in one of your cases. Does this mean it will become a new book? And maybe I will be in it? Miss, those books aren't really... Don't even tell me. No, I don't want to know. Let it be a surprise instead. Inkább legyen meglepetés! Neki hallatszódik a székem? Hallatszódik szerintem. No, I didn't mean... Leave it to me, Sonny. I'm good at this. Thank you, miss. Your words are very flattering, and we are honored. No, I thank you. I'll never forget this day. We won't either, that's for sure. We're happy to bring you joy, miss. Anytime. Még talán izével annyit beszélgethetünk, hogy... That's quite shocking information. I think you understand why we kept it a secret. If it wasn't for Mr. Wessler's demand, we'd never let any of our patients walk freely outside our institution. Then the accident happened. Accident? Ha! We didn't believe it, not for a second. After Albert came back to us, horribly mutilated, he was different. Different how? Hát nem úgy viselkedett, nem voltak rohamai. Innen tudom, hogy egyébként ez itt egy csere volt. If someone got one of his eyes poked out and his tongue torn out, he'd be different, but not like this. Albert was a different person. We believe you, Doctor. So, can we take a look at Albert's cell? I'd rather call it his room. Mr. Wessler lived in exceptional circumstances. Thanks to the Wessler name, I guess. Yes. Well, we try to make all of our patients stay as comfortable as possible, but Albert certainly enjoyed special favoritism. Na, ez jó hangzik. I hope you don't mind if we take a look around in there. That's not going to bother anyone. Well, that's, surprising. I've never seen a cell like this before, that's for sure. I wouldn't mind living here myself. It seems that being a Wessler gets you privileges. And a healthy dose of danger. Ez veszélyes, de Mostly that, bűnösszés. yeah. Let's take a good look around. I'm sure we'll find some answers here. I can almost smell them. Well, I smell paint, ink, plaster, some kind of oil, aging paper, slight smell of rat, and great expectations. Szép What the remények. dickens? Szép remények. Unmistakable. Yeah. Eltévesztő, igen. This place is bad for you, pal. But if you've already jump-started your beak holes, then sniff out the solution. I'm on it, boss bird. Oké, őszinte leszek, fáradt vagyok. Borzasztóan fáradt. Én azt mondom, hogy holnap folytatjuk. Megpróbálom majd holnap végigvinni a játékot, valamikor dél környékén már. Délelőtt lesz egy kis dolgom, szóval én most így már ennyi voltam. Köszönöm szépen a figyelmet. Holnap találkozunk, addig is jó éjszakát, sziasztok!